Sziasztok! Szeretettel várunk benneteket a Napfény Endurocross bajnokság 4. fordulójára, ami május 13-án lesz megtartva. Addig előkészítjük nektek a pályát a lehető legjobb állapotúra és az erdőt, hogy ne legyen benne túl sok kihívás. Szerintem azért lesz. 6-án meghúzzuk a pályát, azaz ennek a hétnek a végén. Az lesz már a pályazár, tehát 6-ától már pályazár is lesz, és 12-én már lehet érkezni. Most mentünk a pályán, lesz egy hagyományos cross pályarész, ami egy domboldalban van, ez látszik itt elég komoly szintkülönbségekkel, viszonylag kicsi ugrókkal, lesz egy kis endurós szakasz, ami nem is olyan kicsi, komoly endurós szakasz lesz, az extrém az viszonylag egyszerű lesz, pár akadályjal, egy jó endurós nyomvonal lesz, ami itt várja a versenyzőket. Balázs? Más nem tudok mondani, 5 évig építettük. Jó is lett!